Sziasztok! A data science unalmas? Tegye fel a kezét, aki úgy gondolja, hogy igen. Ez jó. Tegye fel a kezét, aki úgy gondolja, hogy nem. Egész sokan vagytok. És most azt tegye fel a kezét, aki tudja, hogy mi ez a data science. Na, itt már azért kevesebben voltatok. Ez nem is csoda, hiszen ez egy nagyon új tudományterület és nagyon összetett. Éppen ezért nagyon sokféleképpen körül lehet írni, azonban pontosan meghatározni elég nehéz. Hoztam egy idézetet, ami jól be is mutatja ezt. A data science olyan, mint a tínédzserkori szexuális élet. Mindenki beszél róla, senki sem tudja igazán, hogy hogyan is kell csinálni. Mindenki úgy gondolja, hogy mindenki más csinálja, ezért ő is azt állítja, hogy csinálja. Egy kicsit nyakateker, de jól bemutatja ennek a területnek a komplexitását. De mi is a célja a data scientistnek? Miért jó ez? Miért van rá szükségünk? Képzeljük azt, hogy maga a data science egy gépezet, amit hogyha adatokkal táplálunk, akkor valamiféle társadalmi vagy gazdasági profitot termel számunkra. Erre hoztam is két példát. A gazdasági profitra nagyon jó példa a Netflix. Nem tudom, ki hallott már a Netflixről. Jó, egész sokan. A Netflix alapjában véve eredetileg egy online videótéka. Ebből adódóan nagyon sok adattal rendelkeznek a nézői szokásaiból. Mit néznek, mikor néznek, mit szeretnek, mit nem szeretnek. És nemrégiben egy pár éve beléptek a sorozatok piacára is, tehát sorozatokat is gyártanak. Ilyen sorozat például a House of Cards. A House of Cards-ot ki ismeri. De ami a lényeg, hogy ezeket a sorozatokat az online videótékából rendelkezésükre álló adatokra alapozva készítik. Tehát megvizsgálják azt, hogy mit szeretnének a nézők, és ezek az adatok alapján készítik el a sorozatot. Ugye említettem a House of Cards-ot, ez a sorozat immár az 5. évadnál jár, és nagyon sok pénzt termel a Netflixnek, ami jól bizonyítja azt, hogy a data science segítségével milyen sok pénzt, milyen sok profitot tud egy cég termelni. A másik példa a társadalmi profit. Amerikában van egy kisváros, Camden, ami a 2007-es évek környékén arról volt híres, hogy ez volt a legveszélyesebb város Amerikában, itt volt a legtöbb bűnözés, és itt volt a legmagasabb a gyilkosságok száma. 2007-ben egy új főügyész került a városba, aki elhatározta, hogy javít ezen, és megpróbálják felszámolni a bűnözést. Felismerte azt, hogy annak ellenére, hogy a bírák, a rendőrök és a közbiztonságért felelős szervek nagyon jól végzik a munkájukat, azonban ezt a munkát csak a megérzéseikre, tapasztalataikra, intuíciókra alapozva végzik, és ő a data science-et hívta segítségül. Összeállított egy tímet, különböző emberekből, programozókból, statisztikusokból, data scientistekből, és az ott dolgozó nyomozóktól bekérte az előző több 10 év adatait, bűnözéssel kapcsolatos adatait. Ezek az adatok alapján kidolgoztak egy olyan modellt ennek a teamnek a segítségével és a data science segítségével, amivel predikálni tudták, előre tudták jelezni a bűnözéseket, a bűneseteket. Így, ezzel a módszerrel és a data science segítségével a gyilkosságok számát 43%-kal csökkentették, az összbűnesetek számát pedig 23%-kal. Ezáltal sokkal biztonságosabbá téve Camden városát, ami ma már egy egészen élhető, biztonságosan mondható kisváros. Láthatjuk tehát, hogy gazdasági és társadalmi haszna is van a data science-nek. Most azt szeretném megkérdezni, hogy ki az, aki ért a programozáshoz a jelenlévők közül? Tegye fel a kezét, bátran. Igen, egész sokan. Ki az, aki ért a statisztikához? Emelje fel a kezét. Szép számmal vagytok. És ki az, aki ért az adatvizualizációhoz? Tegye fel a kezét. Már kevesebben. És most azt tegye fel a kezét, aki mind a három területhez ért. A programozáshoz, a statisztikához és az adatvizualizációhoz is. Hát
nézzetek körül nyugodtan, nem sokan emelték fel a kezüket. Ez nem is csoda, hiszen beláthatjuk, hogy mind a három szakterület egy egész embert kíván. Azonban annak, aki data science-szel szeretne foglalkozni, aki data scientist szeretne lenni, mind a három területhez értenie kell. Hoztam egy kis ábrát, ami bemutatja ezt a három területet. Mihez is kell érteni egy data scientistnek? Statisztikához, a programozáshoz, az előbb említett adatvizualizációhoz, plusz rendelkeznie kell tudással az adott szakterületről. Ez legyen az a biológia, fizika, matematika, vagy bármilyen üzleti tudományok. Mindemellett, hogy ez a négy területhez egyszerre értenie kell, nagyon sok eszközt használ egy data scientist. Különböző adatbáziskezelő eszközöket, statisztikai eszközöket, SPSS, R, Python, különböző vizualizációs eszközöket, és azért, hogy demonstráljam is ennek a számát, összegyűjtöttem egy képen, hogy mi ez a rengeteg eszköz, amit hát ismernie kell, de nagyon sokat közül használnia is. Láthatjuk tehát, hogy maga a data science egy nagyon összetett terület. Nagyon sok skillt és tudást igényel. Összeállítottam egy ábrát, amin felvázoltam a három alappillérét, ami ugye az előbb említett programozás, statisztika és a vizualizáció. E három közül a vizualizáció a legizgalmasabb terület. De miért? Vizualizációval találkozhatok a mindennapjaitok során, amikor újságot olvastok, amikor a híreket nézitek, vagy éppen egyik kollégátoknak a éves évértékelő prezentációját halljátok. Egyszerű adatvizualizációról beszélek, ami lehet akár egy kördiagram, mint például az itt látható diagram, ami a jelenlévők nem szerinti eloszlását ábrázolja. Nők és férfiak. Vagy legyen az egy területdiagram, ami szintén a jelenlévők munkakör szerinti eloszlását ábrázolja. És ugye az előbb említett éves jelentés, ami legyen egy bar chart, ahol a különböző negyedévekre vonatkozó adatokat láthatjuk. De miért is fontos ez? Miért fontos, hogy az adatokat vizuálisan megjelenítsük? A körülöttünk lévő világot érzékszerveinken keresztül érzékeljük. Legnagyobb részben a látásunkra hagyatkozunk, azt követi a tapintás, hallás, szaglás és az ízérzékelés. Láthatjuk tehát, hogy nagy részt a látásunkra hagyatkozunk, és mindemellett ez a leggyorsabb érzékszervünk is. A szemünk és a látóidegünk közvetíti leggyorsabban agyunk felé az információt, ami körülbelül egy számítógépes hálózat adatátviteli sebességének felel meg, ami körülbelül 1250 megabyte per szekundum. És most arra kérnék mindenkit, hogy emelje fel a mutatóujját. Gondolom mindenki tudja, hogy melyik a mutatóujja. Azonban ahelyett, hogy arra hagyatkoztatok volna, amit mondtam, hittetek a szemeteknek, ugyanis gyorsabban áramlott az információ az agyatok felé. És ha már vizualizációról beszélünk, nem mehetek el egy történelmi példa mellett. Elhoztam nektek az egyik első adatábrázolást, az egyik első vizualizációt. Ki tudja, hogy mi van a képen? Jó, igen. Vajon mit ábrázolt ez a kép, szerintetek? A oda-vissza vonulás létszámát időrendben is. Igen. Igen. Ezt az ábrázolást Charles Joseph Maynard készítette 1869-ben. Ne haragudj, ismerted ezt az ábrát? Láttad már valahol? Nem, de oda nézve, hogy Moszkva. Igen, de emellett ábrázolta a városokat, ahol Napóleon áthaladt. Tehát ugye ez Napóleon hadjárat Oroszország ellen, ami tudjuk, hogy kicsit tragikusan sült el. De ami érdekes, igen, kinek? Ami érdekes, hogy olyan dolgokat is megemlítettél, amik nincsenek felírva erre. Napóleon ábrázolta különböző színekkel az oda- és visszautat, ugye a vára helyszíneket, és a vonal vastagsággal utalt a sereg méretére. Plusz mindemellett a visszaúton az egyes állomásokhoz a hozzátartozó hőmérséklet adatokat is feltüntette. És ami zseniális ebben az ábrázolásban, hogy ekkor még nem beszéltünk data science-ről, nem beszélhetünk
pálycsártokról, vagy bárcsártokról, különböző vonaldiagramokról, de ezt az ember mégis felismerte, hogy információt közölni ezen a módon a legkönnyebb és a leghatásosabb. Megállapítható tehát, hogy ahogy csökkent a hadsereg mérete, úgy csökkent a hőmérséklet is, vagy éppen fordítva. Tehát itt valamiféle kapcsolatot vélünk felfedezni. Azonban ez a kapcsolat, a két tényező, a hadsereg mérete és a hőmérséklet között, ez korreláció vagy kauzalitás. Igazából ennyi adat alapján ezt nem lehet konkrétan kijelenteni, hogy ez kauzalitás lenne-e. És el is érkeztünk egy nagyon fontos részéhez az adatvizualizációnak, ugyanis nem elég az adatokat jól ábrázolni, azt a befogadó félnek tudnia is kell értelmezni és helyesen értelmezni. És elérkeztünk a korreláció és a kauzalitás kérdéséhez, ugyanis a két dolog nem ugyanaz. A korreláció tényezők együttállását mutatja meg, a kauzalitás pedig okozati összefüggést feltételez két tényező között. Ennek szemléltetéséhez hoztam egy egyszerű elméleti példát. És azt ábrázoltam is. Maga az állításom az lenne, hogy minél több tűzoltót küldenek ki, annál nagyobb értékű a végső égési kár. Tűzesetekhez, itt tűzesetekről van szó. Az X-tengelyen ábrázoltam a kiküldött tűzoltók számát, az Y-tengelyen pedig az égési kárösszeg az oltás után forintban, millióforintban kifejezve. Látható, hogy melyik tűzesethez hány tűzoltó ment ki. A kérdésem az, hogy ez az állítás igaz? Tehát minél több tűzoltót küldenek ki, annál nagyobb értékű a végső égési kárösszeg. Tegye fel a kezét, aki úgy gondolja, hogy ez az állítás igaz. Szuper. És most tegye fel a kezét, aki úgy gondolja, hogy ez az állítás nem igaz. Szuper. Nem láttam, hogyha valaki kétszer tette fel a kezét, de nem is lényeges, hiszen mindenkinek igaza van. Ugyanis azok, akik úgy gondolják, hogy ez az állítás igaz, bizonyára úgy gondolják, hogy én korrelációt vélek felfedezni ebben az együttállásban, nem pedig kauzalitást, akik pedig azt mondták, hogy ez nem igaz, bizonyára úgy gondolják, hogy én kauzalitást vélek felfedezni az állításom során, ami természetesen nem igaz. Tehát ugye van két tényezőnk, a kiküldött tűzoltók száma és az oltás utáni kár mértéke, ami között korreláció van, ugyanis nem a tűzoltók száma okozza a kár után, vagyis hát az oltás után a kár mértékét, hanem egy mögöttes harmadik tényező, ami a tűz mérete, ami között pedig már a kauzalitás van. De ez egy trivialitás, ez könnyű belátni, ezért hoztam még egy példát, ami megtörtént eseményen alapszik. A 70-es években Amerikában végeztek egy kutatást, aminek eredményeképpen megállapították, hogy az önbizalom, a gyerekek körében végeztek egy kutatást, és megállapították, hogy a gyerekek önbizalma és az iskolában szerzett osztályzatai között kapcsolat van. Ez egy jó megállapítás lehet. Azonban ezt úgy kommunikálták a szülők felé, hogy úgy neveljék a gyereküket, hogy magas legyen a gyermekeknek az önbizalma, és a többi jön magától. Egyszerű, nem kell túl gondolni. Ebben csak annyi volt a probléma, hogy ők kauzalitást véltek felfedezni ebben az irányban. És egy egész generációnyi gyereket neveltek fel így, mire egy tudós újra megvizsgálta ezt a kérdést, és rájött, hogy tényleg van kapcsolat a két dolog között, azonban ez fordított irányú, és a helyzetállítás az, hogy azoknak a gyerekeknek, akiknek jobb osztályzataik vannak az iskolában, magasabb lesz az önbizalma. De ahogy előbb is említettem, nagyon sok gyereket így neveltek az első állítás szerint, akik életük során nagyon sok kihívással találkoztak, ahol elbuktak, így még több csalódás érte őket, és ezáltal kisiklott az életük. Láthatjuk tehát, hogy egy ilyen aprónak tűnő tévesztés milyen bonyodalmat okozhat, és milyen nagy hatása lehet akár a társadalmunkra is. Összefoglalva tehát a data science egy nagyon
összetett és új tudományterület, amiben egy egészet alkot a programozás, a statisztika és az adatvizualizáció. És célja az, hogy az adatokat felhasználva valamilyen társadalmi vagy gazdasági profitot nyújtson a számunkra. Mi azonban úgy gondoljuk, hogy a data science akkor lehet igazán sikeres, hogyha valamilyen szinten mindenkihez eljut. Éppen ezért megalkottuk az AnswerMiner-t, ami egy felhő alapú adatfelfedező és vizualizációs szoftver, aminek a használatához nem kell data scientistnek lenni. Köszönöm szépen a figyelmet!